Na sziasztok, itt Ádám, és azt a témát választottam ki erre a videóra, hogy kajázók. Na nektek milyen lenne a kajázótok? Nekem szerintem ezzel a címmel szerepelne, vagy még egy, de azt majd a videó többi részében fogom bemutatni. Látjátok a cheezert? Már meg is akarom menni. Kapu. Olyan, mint hogyha várnánk a kapu előtt. Ja, és nekem videós sokról szólna, lenne benne minden. El lehet olvasni. Itt is van top 10 burger. Jó, szerintem, és ezt olvashatok. Minden darab tartalmaz egy videót. Ezért kerül 6 euróba. Látjátok? 6, nem 10, 6. Persze minden kajázónak van külön étlapja, és hát én is csináltam egyet. Akit érdekel, az állítsa le a videót. Na, akinek tetszett az a kis étlap, az nyomjon egy olyan lájkot, amiket ezek a zabáló emberkék nyomnak rá, vagy amit Spongyaból beszél Lucky Ranolkit, és azt mondja, hogy szivacs vagyok, vagy Superman dicséri a James Cole-át, vagy Batman szereti a finom a kólát, mert itt mondja is, finom a kóla. Na, ez a kis süti emberke mindent evett. Hamburgert, de már egy kicsit hányásfoltos. Ott van a James Cola, és ott van a Lucky Krumpli. És ott is egy James Cola. De persze nem csak egy dologgal jöttem. Tadám! Igen, munkálós cuccot csináltam a házról, de van igazija is, csak itt még építik. Tadám, és itt a pizzéria, aminek az a neve, hogy pizzéria. Vagy atom kaja. És, hogyha oda mentek, akkor ilyen szörnyetegek lesztek. Köszi, hogy megnézted a videót. Ha tetszett, iratkozz fel! Sziasztok!